Művészi, ötletes alkotások sorakoznak a Megyeháza dísztermében. A megyei önkormányzat Itthon-otthon értékeink nyomában címmel hirdetett ismét rajzpályázatot, melyre a térség általános és középiskolás diákjaitól vártak pályamunkákat. A felhívásra idén több mint 180 alkotás érkezett. Arra voltunk kíváncsiak, és én már második alkalommal, hogy hogyan látják ők, milyen nyomokat hagy bennük az az érték, ami őket körülveszi. És nagyon jó látni azt egyébként, hogy a gyerekek nagyon kreatívak, nagyon aktívak, és tényleg egy olyan különleges szemléletmódban és egy különleges világlátással is meg tudják mutatni azokat az értéket, amelyek mellett nap mint nap elmegyünk, és talán már be is rögzültek a tudatunkba. És amikor látjuk ezeket a rajzokat, a különleges színvilágokat, a különleges technikákat, akkor azt láthatjuk, hogy igenis mindenkiben egy kicsit mást ébresztenek fel ezek a csodák, és azt hiszem, hogy pontosan ennek a rajzpályznak ez a célja, hogy őket is egy kicsit elraboljuk az értékeinkkel, és hát ha egy kicsit meg tudjuk érinteni őket azzal a munkával, amely számunkra nagyon fontos. A diákok megyénk épített, kulturális és természeti értékeiből választhattak témát, a technikák alkalmazásában pedig szabad kezet kaptak. Népszerű helyszín volt többek között Tiszadob vagy Vásárosnamény. Az alkotásokat három tagú szakmai zsűri értékelte. Hogy milyen a tartalom, tehát hogy mit akar átadni az a gyermek, hogy milyen a technikai megvalósítása, és bízok benne, hogy néha még a humor, ahogy meg tud jelenni, még azt is. Tehát, hogy úgyis messze érződik mindig, amikor valaki ilyen nagyon brilliánsan megfogalmaz valamit. Az ítészek három korcsoportban hirdetnek majd dobogós helyezetteket. Az alkotók értékes nyereményeket kapnak, pályamunkáikat pedig a megyei önkormányzat honlapján és Facebook oldalán is bemutatják. Az eredményhirdetést november 15-én a Megyeháza dísztermében rendezik meg.